Egy csomagolási megoldás, amely csökkenti a környezetterhelést. Egy szemetes zsák, amely nem csak újrahasznosított, hanem prémium is. És egy gyártó, aki nem csak beszél róla, hanem elő is állítja. Manitox, ahol a műanyag számunkra értéket jelent. Termékeink több mint 80%-a újrahasznosított alapanyagból készül. Gyártásunk megfelel a legszigorúbb európai sztenderdeknek, ISO 9001, ISO 14001 és Magyarország első LDPE fóliagyártójaként rendelkezünk Recycle Class minősítéssel. Ma a Manitox 2 gyártóegységgel rendelkező exportorientált vállalat. 3 évtizede alakítjuk a csomagolóipar jövőjét. Több mint 7200 tonna összgyártásunkból fenntartható megoldásokat nyújtva 5500 tonna prémium minőségű újrahasznosított fóliát állítunk elő évente. Amit gyártunk. Fóliatömlőket széles mérettartományban, síkfóliákat akár 2,6 méter szélességig, építőipari és agrofóliákat, festő- és takarófóliákat, raklap- és zsugorsapkákat, síklapokat rolra perforált vagy lapra szerelt kivitelben. Szemetes zsákjaink 30 és 720 liter között lapra szerelten, rollos és behúzószalagos formában érhetőek el. Prémium csomagolási megoldásaink között megtalálhatók 3 rétegű koextrudált fóliáink, akár 6 színnel nyomtatva precízen, automata csomagológépekre optimalizálva. Gumiipari rétegelválasztó prégelt fóliát. Célunk, hogy elérhetővé tegyük a minőségi, újrahasznosított alternatívát nagyvállalatok és háztartások számára egyaránt. Ügyfeleink nem csak a környezetet védik, hanem költséget is megtakaríthatnak az EPR díjakkal, és stratégiai előnyökhöz juthatnak fenntarthatósági céljaik elérésében. Partnereink között multinacionális vállalatok is megtalálhatók. MOL, Nestlé, Hankook Tires, Mohu. 12 országba exportálva, széles termékportfólióval és jelentős gyártókapacitással ötvözzük az innovációt és a megbízhatóságot, hogy világszerte partnereink első számú csomagolási megoldás szállítói legyünk.